Sziasztok, kedves Karizma Podcast hallgatók! Itt vagyunk a legújabb adással, amely immáron 42. a sorban, tehát ez már a 42. Karizma Podcast felvétel, és van ezzel kapcsolatban egy fontos hírem is, mivel tombol a nyár ezerrel, legalábbis most, amikor ezt a felvételt készítjük, ezért mi is egy kis nyári szünetre fogunk elmenni, egy 5 hetes szünetre, de természetesen folytatjuk a Karizma Podcast adásait. Augusztus 30-án jön majd a következő felvétel, sok-sok újdonsággal, úgyhogy nem maradtok sokáig podcast adások nélkül, és ha valaki nem hallgatta még meg a korábbiakat, akkor bátran szemezgessen belőlük. A mai felvétel viszont még egy nagyon aktuális és fontos témát fog feldolgozni, ennek kapcsán is hívtam meg egy nagyon kedves barátomat, mégpedig Sipos Csabát, aki megtakarítási szakértő, a Grantis Hungary ZRT vezető pénzügyi tanácsadója. 17 éve és 8 napja van a pályán, azóta foglalkozik pénzügyi tanácsadással, és 13.133 pénzügyi találkozón van már túl, de ugye ki számolja? Hát Csaba mindenképp számolja, nagyon precíz és alapos ember, de ezt ti is meg fogjátok majd látni. És ami fontos még róla az az, hogy ő nem csak úgymond egy pénzügyi tanácsadó, hanem ő alapította meg és álmodta meg, ő az előadója a Grantis Pénzügyi Akadémiának is, amiről szintén fogunk majd beszélni, mert szerintem óriási jelentősége van abban, hogy gyerekek és felnőttek is, a mai lakosság hogyan kezeli a pénzt, hogyan gondolkodik a pénzről. Csaba, nagyon örülök, hogy itt vagy, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásomat. Én is örülök, köszönöm, hogy a meghívást, üdvözlöm a hallgatókat, illetve ha jól gondolom, a nézőket is. Bízom, hogy mert a YouTube-on lehet nézni is minket, nem csak hallgatni. Számtalan kérdéssel készültem hozzád. Az első, amivel tudom, nagyon mélyen bele is vágunk a közepébe, az az, ami szerintem nagyon sok embert foglalkoztat manapság, amikor azt hallja, hogy pénzügyek. Ez pedig nem más, mint az infláció. Július 16-át írunk most, amikor ezt a felvételt készítjük. Gyorsan felismertem az mnb.hu weboldalra, hogy a hivatalos adatot tudjam megosztani. 11,7% az infláció. Segíts nekünk, a hallgatóknak, hogy mit érdemes tenni ilyen magas inflációnál, mit is jelent ez pontosan, szerinted mennyi egyébként a valós infláció, szóval először ezt a témát járjuk körül, hogy mit tehet ma valaki az infláció ellen. Köszönöm a kérdést. Először is szerintem annyival visszalépnék, hogy érdemes rákeresni a hallgatóknak a maginfláció fogalmára is, mert az infláció egy túl nagy átlagot dolgoz fel, plusz külön-külön társadalmi csoportok szerint inflációt is érdemes megnézni, mert beszélhetünk mi országos inflációról, amikor van külön nyugdíjas infláció, nyilván egy kismamának is teljesen más az infláció, mint mondjuk nekünk üzletemberéknek is. Úgyhogy ez az átlag szó, ez engem mindig nagyon-nagyon elrettent, hogy mennyi az átlagos infláció. Nyilván nagyon leegyszerűsítve, pont azon gondolkodtam idefele motorozva, hogy van egy generáció most, akinek már nem biztos, hogy ismerős ez a szó egyáltalán, hogy infláció. Igen. Ugye ez a pénzromlás, hogy akkor tavaly ennyi volt, most ennyi, és akkor fogod a fejed, hogy úristen, mennyi. De hogy egy nagyon jó könyvben is erről írnak a Morgan Housel a pénzpszichológiájában, hogy nagyon meghatározza az életedet az, hogy milyen időszakban nőttél fel. Most van egy olyan fiatal generáció, 20-as, 30-as ereje, aki felnőtt úgy, hogy 12 évig nem volt recesszió a gazdaságban, növekedett mindennek a befektetési árfolyama, és nem igazán volt infláció, és nem tudja, hogy mi az, hogy pénzromlás. És most így belelandol oda, hogy úristen, ez akkor micsoda? Van egy generáció, akinek ez pedig ismerős sajnos régről, tehát az én szüleim azok 30%-os lakáshitelt törlesztettek, és ma ezt elképzelhetetlennek tartja a legtöbb magyar. Úgyhogy igen, az infláció az most itt van velünk sajnos, szívja a vérünket, talán olyan, mint a magas vérnyomás, hogy nem kell vele foglalkozni, de hosszú távon biztos, hogy nagyon komoly következményei vannak. Úgyhogy nekem van erre egy pár unortodox gondolatom, hogy mit lehet vele csinálni, mert szerintem igazán nagy ráhatásod nincsen. Magad szintjén tudsz ezzel foglalkozni.
mik ezek a akár ortodox, akár unortodox módszerek? Vagy azt is kérdezhetném, hogy te személy szerint mit teszel a pénzügyeiddel ilyen magas inflációs környezetben? Hát van kettő, egyrészt, hogy mit teszek a pénzügyeimmel, és mit teszek a fogyasztásommal. Én, ha megengeded, ezzel kezdeném, mert szoktam is mondani az előadásokon is, hogy nem arról, nem az a legfontosabb, hogy mennyit keresel, hanem mennyi a kiadásod. Itt megint egy picit távolabbról hadd induljak, hogy a legjobb megtakarító megye, az szerinted melyik megye Magyarországon? Hát ha jól sejtem, akkor nem hiszem, hogy Pest megye, mert azt feltételezném, hogy itt magasabbak a jövedelmek, és szerintem emiatt az emberek talán többet is költenek. Én is ezt feltételeztem, amikor Hajdúságból felköltöztem Budapestre 11 éve, és azt hittem, hogy itt a kolbász is, kolbászból van a kerítés, és minden tökéletes, és igen, sokkal nagyobbak a fizetések, akkor elvileg sokkal jobb a megtakarítási hajlandóság. Igen. De nem, annyit segítek, és akkor visszafordítok, hogy tudod-e, hogy melyik a legrosszabb átlag keresetű megye? Szabad a gazda. Jól kezdted, Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, és ugye a mi felmérésünk szerint a legjobb megtakarító megyék között a top 3-ban mindig benne van, minden évben Szabolcs-Szatmár-Bereg megye, és nagyon-nagyon ritkán kerül be Pest megye a top 3-ba. Tehát volt olyan év, amikor a mi felmérésünk szerint ez csak a 9. volt. Szóval, hogy mit érdemes csinálni? Szerintem a fogyasztáson kell egy kicsit reformálni. Azt mondani, hogy igen, amit eddig is mindig borzasztóan rossznak tartottam, hogy egy étteremben valaki, ha beül utána, vesz ott egy fél literes üdítőt, miért? Sose volt erre szükség, talán most az ember észbe kap, hogy ezt nem kéne, hogy bejött mondjuk autóval a városba, és fizette a parkolást, és az üzemanyagot, és miért nem volt jó erre egy tömegközlekedés, miért nem lehetne ezt biciklivel, vagy motorral megtenni, és stb. És stb. Tehát én azt gondolom, hogy amit mondjuk a vidéken látok nagyon sok esetben, hogy nagyon ügyesen visszafogják a kiadásokat, visszafogták, akkor is, amikor nem volt infláció, és gyönyörű pénz bevételemelkedések voltak, reál fizetés növekedések évről évre 10% per éves átlaggal 10 éven keresztül, de nem engedték hozzáhúzni a kiadásokat. Szerintem most sajnos ezt megérzi nagyon-nagyon az ország, hogy igen, az elmúlt 10 évben a tücsök és a hangya igazi meséjét láttuk, és kikészült fel erre. Tehát, hogy most mit csinálok? Ugyanazt, mint az elmúlt 10 évben. Átgondoltan költekezek, nem veszek fél literes üdítőket a boltban, hanem víztisztítóba vizet hozok. Zárójel, érdemes lehet egy ilyen beruházást másnak is megcsinálni, irodai meg magánszinten is. És talán szerintem a legvérszívóbb kiadása a magyaroknak, amit én látok, az a közlekedési rezsi. Uh-huh. Mennyit költek arra, hogy mivel jövök be dolgozni, mivel viszem el a gyereket óvodába, és mennyit vagyok hajlandó azért fizetni, hogy egyáltalán ott áll az autóm. Úgyhogy az első pont, amit mindenkinek javaslok, hogy a költekezésen kicsit optimalizálni, és ebbe is két pontot hadd emeljek ki. Például a digitális rezsink. Tehát, hogy most érdemes lehet tényleg végig gondolni, hogy minden előfizetésre szükségem van-e. A Netflix, a Spotify, a YouTube Music, tényleg 10x-et fel lehet sorolni, és amikor összedobálod ezeket, gyorsan kis 10-20 ezer forintok összejöhetnek. Tehát az egyik ez, hogy optimálisabban költekezni, de talán ezzelé tenném azt, hogy mikor kezdj el költekezni. Tehát először is a bevétel mínusz jövőbeni kiadás, és a többit elköltöm, ez egy jó magatartás lehetne. Tehát azt mondom, hogy először megtakarítok, utána költekezek. És ugye mit szoktam látni hibának? Először költekezek, és utána talán megtakarítok, és sose marad a végére. Ez az egyik, ez a fogyasztás, oké? Okay? A másik, hogy mit csinálok nyilván a megtakarításokkal, hát először is mindenre igyekszem adó kedvezményeket, adó mentességeket elérni. Hadd mondjuk egy saját példát, nekünk van két kicsi gyerekünk, az egyik még pelenkás, nagyon pici, és szerintem nagyon nem mindegy, hogy valaki például azt kihasználja-e, hogy a pelenkák után is tud adókedvezményt visszaigényelni, 20%-ot. Vagy a mostani lakáshitel változási helyzetben nem mindegy, hogy egy részére a törlesztőmnek tudunk-e 20% adókedvezményt igénybe venni. Tehát rezsicsökkentem a rezsimet, de úgy, hogy ezt okos megoldásokkal teszem meg, vagy akár arra is figyelek, hogy nyilván, hogyha amit elérek teljesítményt, azt ne adózzam le, hanem olyan időtávokat tervezek, amivel
kamatadó mentesen, és mondjuk infláció felett tudok termelni. Elképesztő tudatosságot érzek rajtad ilyen téren, és még azt is feltételezem. Ez nem magamtól van, ugye ezt mindig azt mondom, hogy amin a képzéseken is dolgozok, hogy ezt a gyerekeknél kell elkezdeni. Tehát én azt láttam a szüleimtől, hogy ugye Hajdúböszörmény csodálatos városában egy szőnő, meg egy lakatos, nem a fizetési világbajnokság csúcsán van, de hogy ők két ilyen fizetésből tettek maguk elé egy tiszta víziót. És ugye mindig azt mondom, hogy a legfontosabb, hogy legyen egy tiszta pénzügyi célod, és nekik az volt az a tiszta pénzügyi cél, amikor elkezdték a közös pénzügyi életüket, akkor építkeztek egy rettentő gödrös telket tudtak csak venni, amiben nem tudom hány 10, 20, 30, 100 köbméter földet kellett belehordani, és kézzel lelegyengetni, építették a házat két kezükkel, stb. És akkor az a tiszta vízió volt előttük, hogy bárhogy is legyen, de a gyerekeink így nem kezdhetik az életet. Úgy, hogy 14 éves koruk óta dolgoznak, fizikai munkások ne legyenek a gyerekek, és ne az legyen, hogy üresebbel induljanak az életben, hanem diplomásként, tanult emberként és lakásra. És ugye ezt ők úgy tudták elérni, hogy abból a fizetésből arra mindenki azt mondja, hát ebből nem megy, ebből biztos nem megy. Hát abból nem, csak itt szoktam mondani az embereknek, hogy lehet, hogy most igazán eljut annak az ideje, amikor extra bevételeket kell csinálnod. És akkor erre mondják sokan, hogy hogy? Hát túlóra. Esetleg pozícióváltás, hogy nekem nagyon tetszett az egyik képzésen az egyik hölgy, azt mondta, hogy ő, amikor idejött, azon megmondta, hogy ő biztos, hogy csoportvezető akar lenni, és minden meg fog tenni azért, hogy az legyen, tehát hogy fizetést akar ugrani. Fizetésemelés, napszám, túlóra volt nekik, háztáit neveltek, malacunk, tyúkunk volt, minden, amit kellett, és a pici földdel tudtak gazdálkodni, nem nagy területtel. És minden extra bevételt, azt mindig a gyerekek és a saját jövőbeni stabilitásukra raktak össze. Tehát bevétel mínusz jövőbeni kiadások, tehát egyből eltettek mindent, és ami megmaradt, abból költekeztek, de leegyszerűsítettük, a fizetés volt a megélhetés, és minden más a megtakarítás. Tehát az extra bevételek szerintem még egy olyan dolog lehet, amivel nagyon jól lehet védekezni a jelenlegi helyzetben, és igen, lehet most kell azt mondani, hogy nem biztos, hogy szégyen egy másodállást is bevállalni az embernek. Ha nyom a cipő, ha nem, akkor természetesen nem kell. Mit gondolsz, meddig maradhat ez így neked? Mik a személyes meglátásaid? Hát, inkább talán azt mondom, meddig remélem, hogy így marad. Én nagyon hiszek benne, hogy összekapja magát a világ, és összefognak, és egy másfél éven belül tudják rendezni ezt a helyzetet. De most olyan brutális öngerjesztő folyamatok vannak, amivel nem látom azt, hogy ez ilyen nagyon könnyen megoldódna. Úgyhogy inkább csak úgy tudok nyilatkozni, hogy nagyon remélem, hogy nagyon jó szakemberekkel az egész világban összefogva egy másfél évet adnak maguknak, hogy akkor ezt rendeztük, ezt a helyzetet, és tanulunk belőle, és még egyszer ilyen helyzetben nem akarunk jutni. A bevezetőben említettem, hogy több mint 13.133 pénzügyi tanácsadáson találkozom, vagy már túl, és ha jól feltételezem, nem csak itt Budapesten dolgozol, Pest megyében, hanem az ország legkülönbözőbb pontjain szoktál tanácsot adni, és találkoztál már emberekkel. Ennyi tanácsadás, ennyi pénzügyi ismeret, és nyilván ennyi pénzügyi háttér után, amit az embereken tapasztalsz, mit látsz, mik a legnagyobb hibák, amiket nagyon sokan elkövetnek, és tudom, részben már elmondtad, de szeretném, hogyha ezeket külön kiemelnénk. Jó. Mert lehet, hogy valaki pont ennek hatására fog a fejéhez csapni, és azt mondani, hogy ezt én is csinálom, pedig hogyha nem tenném. Szóval mi az a két-három legnagyobb hiba, amit sokan elkövetnek a pénzügyeik kapcsán? Az első legfontosabb szerintem az, hogy a bevétel után költekeznek, és nem az, hogy a bevétel után egyből megtakarítanak. Tehát így nem lehet azt mondani, hogy nem vagyok sajnos az a nagy edzős, de akiken azt látom, hogy sikeresek az edzésben, azok azt mondják, hogy a nap legelején ezt le kell tudni, és akkor nincs az, hogy nem fér bele a napodba, hanem azzal kezded, akkor megvan. És valószínűleg így gondolkodok én a pénzügyekben is, hogy
megjön a bevétel, azonnal eltenni, és működik. Tehát az első legnagyobb hiba, amit látok, hogy költekezés után reménykednek abba, hogy talán tudok megtakarítani. De ez olyan, mint a desszerttel kezdeni. A második az az, hogy nincsenek tartalékok, mert bízom abban, hogy ez örökké így lesz. Tehát van egy jó fizetésem, és mi baj lehet? Hát mondjuk betegség, egy ilyen piaci válság, gazdasági válság, és társai, bár nem tudjuk, hogy ez még az-e, vagy ki meri ezt kimondani, hogy ez az-e, én szerintem az. És nem tervezek azzal, hogyha ez egyszerűen nem így lenne. És ezért gondolom azt, hogy erre tartalékok kellenének, és a Magyar Nemzeti Bank felmérése szerint az ország 37%-a 3 hetet bír ki fizetés nélkül. 37% 3 hetet. Jó, 55% az, aki 1 és 3 hónap között bírná csak ki. Tehát, és akkor itt szoktam visszakérdezni, de emberek 10 év eltelt úgy, hogy évi 10%-os reálbérnövekedés volt. Tehát abból meg lehetett volna egy olyat tenni, hogy legalább a bónuszból takarékoskodunk. Az emelés felét elteszek. Tehát ugye szoktam ilyen tippeket mondani, hogy csak ilyeneket próbálj meg, ami nem annyira fáj. Például lemondani a bónuszodról, például a fizetés emelése feléről, de hogy igenis a második nagy baj, amit én látok, hogy nincs rövid távú tartalék, ez pedig felrúgja utána az egész életemet, és nyilván, amikor meg megtakarításokról beszélünk, akkor olyan szélsőségek vannak, ami most megint visszakanyarodok arra, hogy milyen generáció nőz fel, hogy van egy generáció, aki nem látta még azt, hogy milyen, amikor összeborulnak a piacok, és például azt hitte, hogy a vésztartalékát, vagy középtávú tartalékát is szabad kriptóban tartani, mert ugye ez az új világrend. Hát ezt most elégében bizonyított a világ, hogy ez megint nem így van, hogy nem mindegy, hogy ebbe hiszek, vagy ez így is működik. Úgyhogy ne a kriptóra hegyezzük ki, hanem sok esetben az, hogy úgy van valakinek hosszú távnak megfelelő befektetési eszköze, hogy nincs is rövid táv. Tehát nincs a zsebében, nincs a folyószámláján, nincs lekötve 3 havi tartalék, de már van, nem tudom, OTP részvénye, vagy nem tudom, bitcoinja, és akkor visszakérdezel, mi van, hogy jövő héten megválnak tőled. Nincs forgatókönyv. Tehát általában az a legnagyobb probléma a túlzott fogyasztás, egyébként ezt tenném előre. Örülök, hogy behoztad a kriptót és a többi témát is, mert azt érzem a pénzügyek kapcsán, hogy kicsit olyan, mint egy ilyen nagyon jó felszerelt konyha, ami tele van különböző alapanyagokkal, fűszerekkel, tele a hűtő, és akkor legszívesebben így minden ételt megcsinálnánk, vagy akár egy ilyen nagyon fullos svéd asztal, hogy legszívesebben végigkóstolnánk mindent, és akár kezdenénk a desszerttel is, de azért mégiscsak illik az előétellel, és annak van egy ilyen biológiai sorrendje is. De hogy segíts már abban nekünk, tényleg, és tudom, hogy erről képzéseid, előadásaid szólnak, de így nagyon egyszerűen, mi legyen a sorrend a pénzügyek kapcsán, mondjuk ilyen egy 30-as éveiben járó fiatalnak. Most gondolok itt erre, hogy most gondolom nem a kriptó a legfontosabb, de az, hogy mondjuk legyen a saját ingatlanom, vagy épp OTP-be fektessek. 2 dolog jut erről eszembe, ami len nem látszik, de ugye én egy pénzügyi Maslow piramis szoktam felvázolni, mind a személyes tárgyalásokon, mind ezeken a céges oktatásokon. Én mindig azt kérem az emberektől, hogy lassan, tudatosan minden szintet fel kell építeni. Tehát nem mondhatom azt, hogy befektetek úgy, hogy nincs is vésztartalékom, úgyhogy először is ott kezdeném, hogy a bevételeimet felosztanám egy tudatos sorrendben, és ez a következő szokott lenni, nagyon remélem, hogy látszani fog, de megpróbálom úgy, hogy jó legyen. Azt mondanám, hogy 50, 30 és 20. Ez nem az új női ideál, ne ijedjetek meg, hanem azt mondanánk, hogy a bevételünk 50%-ából igenis a mindennapi életemet meg kell tudni oldani. Tudom, ezzel lehet, hogy sok embernek kinyitom a bicskáját, hogy Csaba, hogy képzeled ezt a mostani helyzetbe. Igyekszem nem úgy kommunikálni, mint bárhol máshol a világban, hogy kiborítjuk a gyereket a fürdővízzel, nem mindenkire vonatkozik. Aki meg tudja, gondolja végig, és hogyha meg tudja, akkor ez egy hasznos verzió. Ebből megéljek, ebből az időszakos kiadásaimat a 30%-ból tudjam finanszírozni, elmegyek nyaralni, elmegyek telelni, felújítom, kifestetem a lakást, nem tudom hány évente, 2 évente műszaki vizsga az autóra. Tehát ilyen
amire biztosan tudom, hogy ott lesz, csak nem a havi fizetésemből kéne megoldani, és én nem is ezt a 10%-ot mondom, amit általában olvasunk sok helyen, hanem 20% az, ami nem a tiéd. Az a 10 évvel később jön magadé. Hát hogy építeném fel egy fiatalnak a pénzügyeit? Először is beállítanék egy ilyet a folyószámlámon, hogy ez így áramoljon három felé. Három alszámlára például. Három alszámlára, és ebből is még egyet hozzátennék, hogy levennék 150 000 forint cash-t. Megtanítanám magamat a fájdalmára a pénzemnek. Tehát azt mondani, hogy amikor odaadod a 10 000-est a giroszosnál, és visszakapod a kék pénzt, meg a barna pénzt, ahogy mondja az egyik ügyfelem gyereke, akkor visszacsatol az agyadnak, hogy te költöttél. Amikor bankkártyát oda tartod, vagy ne adj Isten most már ugye az óránkat, vagy a telefonunkat, és a két karika összeér, és még gyönyörű hangja is van, akkor az egyszerűen boldogsághormon termel, és nem fájdalmat hoz neked. Uh-huh. Megtanulnék készpénzzel költeni, felépíteném ezt az 50-30-at, ez cashben folyószámlán megmaradna, ez a 30% egy olyan banki eszközben, vagy kincstári takaréki egyben, ami bármikor felbontható, teljesen likvid, és ezt a 20%-ot kellene úgy osztani, hogy ki miben hisz, de leginkább ki mihez nem nyúl, hogy ez ingatlan, kriptó, részvény, arany, mindegyikre igaz az, hogy 10 éven túl jó. Uh-huh. Már csak azt kell meghatározni, hogy mi a legjobb, de ha mégis kellene valamit mondani, mert nem szeretem, amikor azt mondjam, na, megint nem mondtak semmit, de azt mondanám, hogy három devizában gondolkodnék, és ez nem mostani trendi gondolkodás az én részemről, évek óta ezt mondom mindig, hogy dollár, euró, forint. Legyen három devizában, dollár, euró és forint, és ez pedig három, bocsánat, öt eszközben legyen. Tehát hogy lehet, hogy van dolláros Észak-Amerikám, lehet, hogy van forintos Bux Indexem, lehet, hogy van eurós technológiám, lehet, hogy van ingatlan alapon mondjuk dollárban, de hogy öt eszköz, három deviza és 10 éven túli tervek. Nagyjából ez lenne a legfontosabb, és még egyet hozzátennék, hogy vezetném cashflow alkalmazással a pénzmozgásomat, tehát hogy visszatudjam. Bevételek, kiadások folyamatosan. Így van. Tehát például most, amikor az ember azt mondja, hogy na, így nem fogunk kijönni, mert baj lesz, akkor mihez nyúljak? Tehát ez egy átlag ember, az fogalma nincs, hogy akkor mi, hova ment el a pénz. Melenézel az applikációba, és azt látod, ennyi megy üzemanyagra, étteremre, például ez is egy fontos rezsi, hogy lehet, hogy akkor most már főzni is meg kell tanulni valakinek, nem tudom, én nem nagyon tudok sajnos főzni. Amit már mondtam, hogy adóelőnyökkel nagyon foglalkoznék, hogy például az egészségügyi kiadásaimra meglegyen egy 20%-os SZIA visszaírás. És igen, a lakás az, amit, ahogy mondod, azt inkább innen idézem, hogy ez a Babilon leggazdagabb embere az, ami rettenetesen nagy hatással volt rám, és a Voice-ban meg is tudjátok hallgatni. Ugye ott mondta azt a főszereplőnek a vállalkozó, hogy Árkád fiam, egy hiteled legyen, az a lakás hiteled legyen. Ne fizess a főbérlődnek. Én ezt annyival egészíteném ki, hogy talán ilyen szállóigévé is hozták már a kollégáim is, hogy a világ legdrágább hitele az az albérleted. Miért? Mert nincs tőketörlesztése. Igenis, majd, hogy nem bármilyen piaci környezetben a saját lakás hiteledet finanszírozni, az albérletnél biztos, hogy sokkal jobb, és utána pedig elkezdenék a befektetésekkel foglalkozni. Csak ugye mit látok sokszor, hogy akkor foglalkozik valaki befektetésekkel, amikor 2 év múlva neki lakást kéne venni. Nem ez a jó sorrend a Maslow piramisban. Tehát megtanulni jól fogyasztani, hogy fájjon, hogy struktúráltan menjen, hogy ez megtakarításokban, hogy menjen el, milyen adókedvezménnyel, milyen adómentességgel. Ez egy szokás, és erre mondják azt, hogy nem bevétel kérdése a pénzügyi szabadság, hanem hozzáállás kérdése. 80%-ban a hozzáállásom múlik, nem a bevételem múlik. Abszolút, itt rengeteg gondot jutott eszembe. Az első is talán ez a legfontosabb, és lehet, hogy az adás elején kellett volna elmondanom, hogy bár Csaba a pénzügyi tanácsadó, de nagyon fontos, hogy ez a beszélgetés, ez nem egy pénzügyi tanácsadás. Tehát Csaba nagyon jó dolgokat mond, de óva intek bárkit attól, hogy vakon végrehajtsa azt, amit hallott, hanem gondolja át, nézzen utána,
kutassa meg, mérje föl a saját igényeit, nézze, építse föl a saját pénzügyi vízióját, akár keresse meg Csabát, vagy valamely kollégáját, de tényleg óvaintek mindenkit attól, hogy most vakon ezeket végrehajtsátok. Ezek gondolatok, ezek nagyon hasznos tippek, mindenki saját felelősségére döntsön. Én azt vettem észre, hogy a pénzügyek az tipikusan egy olyan téma, amelyben rengeteg jó akarunk van, rengeteg okos ember, rengeteg tanácsot kaphatunk a szomszédtól, a boltos terinénitől, tehát mindenkitől, viszont a nap végén a felelősség, és leginkább a következmény az minden esetben a miénk. Az minden esetben a miénk. Egyébként és szerintem igen, még a pénzügyeken kívül az egészségünk, ugye, ha csak azt nézzük, hogy hú, ezt tegyed, azt ne egyed, ez a diéta, az a diéta, szuper, de minden esetben te iszod meg a levét, vagy a jutalom a tiéd, és talán szerintem a gyereknevelés lehet még ilyen, bár nekem nincs még gyermekem, amiben szintén mindenki nagyon jó tippeket tud adni, de azt szerintem a saját gyerekét az ember, most a roncs elszó jutott, azt mondja, nyilván ne roncs el, de ő nevelje, és ő viselje. Hát a következményét majd ő fogja viselni. Így van, így van. Szóval pénzügyekről van most itt szó, de ezekre különösen igaz, az egyik dolog. A másik, az pedig az, hogy a Karizma Podcastben nemrég szintén volt már téma a pénzügyek, azon belül is az anyagi függetlenség, mégpedig pont nemrég, talán két adással korábban, igen, Bognár Balázssal beszélgettem, Csabi, szerintem te is ismered a Balázs, lehet, hogy te is hallgattad azt a beszélgetést. És nem volt szerencsém, de fogom. Balázs egy más aspektust vizsgált meg, ő azt a fajta pénzügyi víziót példázta a saját életén keresztül, hogy ő 20-as évei elején kitűzte, hogy ő anyagi függetlenné szeretne válni, ami azt jelenti, hogy minden hónapban legyen annyi bevétele, hogy ne kelljen dolgoznia. És el is érte ezt, és abban az adásban egyébként ki is fejti, hogy neki mire volt ehhez szüksége, és azért is hozom be ezt, mert persze fontos, hogy az ember mibe fektet, hogy csinálja, de a nap végén 80%-ban ott is a gondolkodásmódon, a fegyelmen, a tudatosságon múlik. Ezt az adást egyébként be fogjuk linkelni, ha felmentek a karizmapodcast.hu-ra, akkor a 42. adás jegyzeteinél ott lesz a FIRE mozgalomról, az anyagi függetlenségről szóló beszélgetés is. Meg én lehet annyit kérek tőled, Imigy Látészbe, hogy három könyvre majd hivatkozzunk, de majd mondom, melyik három. Az egyiket, egyiket felmutattad már, mindenképp be fogjuk linkelni, és kíváncsian várom. Ja, a Babilonot is mutattad, amit igen, benne van egyébként a Voice-ban is. Egyébként a Denárlénak a túlköltekezés pszichológiája. Azt még nem olvastam. Ha valamikor 5 éve vettem meg, és ha akkor nagyon nem volt ez aktuális a világban, de most rettenetesen aktuális. Iszonyat jó történetekkel egy nagyon neves közgazdász levezet irracionális dolgokat, amiket csinálunk, és szerintem kacagni fogunk, és magunkra is ismerünk. De igen, ez a három könyv az, ami szerintem leginkább aktuális lenne. A túlköltekezés, az évezredek óta tartó stratégiák, ugye ez Perzsia időszakában írták, időszámításunk előtt körülbelül 2000, amikor ott azt mondják, hogy ne legyen fogyasztási hitelet. Tehát, hogy nem változik a világ ismétli magát, nem is a világ ismétli magát, mi ismételjük magunkat, mert nem biztos, hogy tudunk tanulni a hibáinkból, és ugye ez meg az, hogy ha már van lehetőséged megtakarítani, akkor mit csinálj. De pont ebbe is az a jó, hogy nem eszközeket mond, hanem hogy hogy állj hozzá, mi a pszichológiai gondolkodásmód. Mindig azt mondom, hogy nem az eszköz a kérdés, hanem a cél. Hogy legyen meg a vízió, aztán, hogy hogyan csinálom, és a legutolsó kérdés, hogy mit csinálok, ha valaki ráismer a Simon Sinek féle Golden Circle-re. Start with the why. Kezdj a miért. Ezt is be fogjuk linkelni. Mindent belinkelünk. Én hiszek abban egyébként, és ez fontos célja a podcastnek, hogy ne csak meghallgassatok egy beszélgetést, aztán egyik fületeken ki, be másikon ki, hanem igenis tudjunk ahhoz adni sok hallgatnivalót, könyvet, ami még tovább tudtok dolgozni a témán, kutatni tudtok, akár kapcsolatba kerülni a vendégünkkel is. Jó, Csaba, szuper! A következő, ami itt van bennem, az az, hogy nyilván te ugye napi szinten találkozol ügyfelekkel, pénzügyek világában élsz, nagyon sokan azért nem ezt teszik napi 7/24-ben, vagy a minden egyes órájukban. Segíts abban, hogy honnan érdemes tájékozódni. Vagy épp nem érdemes, mert hogy ugye ma már a média is egy olyan dolog, hogy most minek higgyek, minek ne higgyek.
Igen, azért tele van a média clickbait cikkekkel, és megint egyre jobban gerjesztjük magunkat, tehát hogy csak erre megint egy picit messzebbről indítom, nézzetek meg egy 30 évvel ezelőtti horrorfilmet, meg most. Tehát azt lehet, hogy már a gyerekem is megmerni nézni a 30 évvel ezelőtti, a mostanit meg már én sem, de a JP Morgan jut erről eszembe, csináltak annól, hogy felmérést, pontos szám, azt hiszem, kb. 120 ezer számlának a statisztikáját nézték meg, és megnézték, hogy melyik ügyfélnek a legjobb a hozama. És ugye az érdekes volt, hogy ki honnan informálódik, meg hogy mennyit. És nem tudom, hogy ismered ezt a történetet, de hogy szerinted kinek volt a legjobb hozama, aki körülbelül mennyit foglalkozott ezzel a dologgal? Így a kérdésedből, meg a hanglejtésedből arra tippelek, hogy aki keveset foglalkozott vele, hanem... Olyannyira, hogy nem is tudott, mert halott volt. Tehát erre, ezért van így a felmérés, hogy a halott ügyfél a legjobb ügyfél. Tehát annak volt a legjobb az értékpapír számlája, aki sajnos közben elhalálozott, és nem szólt az örökösöknek, hogy itt van neki egy számlája, majd foglalkozzatok már vele, hanem az úgy sodródott még 10 évig, és 10 év múlva ott voltak a kincses láda felett, hogy úristen, ez micsoda, Coca-Cola részvény 10 évvel ezelőttről például. A második az volt, aki elvesztette a belépési kódját, és akkor mentünk lefele hozamba úgy, hogy naponta hányszor foglalkozik vele, és az utolsó az volt, aki napi 2-szer lépett be. Uh-huh. És ugye egyrészt, hogyha van egy értékpapír számlázat, ők is mindig dobnak push notifications, tehát mondjuk egy nap akár 2, 4, 5 is, hogy olvasd el, pont azért, hogy cselekedj. Én meg pont úgy vagyok vele, hogy amit tudtam, ezekből kizártam. Nekem nem kezdőlapom a egyik pénzügyi portál sem Magyarország, hogy nem mondjak sehova, se jót, se rosszat. Ha valami érdekel, utána keresek, de nem informálódok nagyon. Nyilván a trendeket igyekszem figyelni, de előtte hozok inkább egy döntést, hogy igen, mivel rövid távon nincsenek kockázatos eszközeim, lekötésem van, állampapírom van, ezért rövid távú dolgokkal nem foglalkozok. Az érdekel, hogy fordul az a nagy hajó, hogy például lesz-e zöld trend, hogy ismét van-e craft esetleg a technológiában, hogy a víz, mint kincs, az végre kincs lesz-e valaha. Ezekről igyekszem én olvasni utána olyan, általában inkább nemzetközi fórumokon, ahol ezt lehet, de nagyon-nagyon-nagyon ritkán. Tehát egyszerű dolgok vannak, én személy szerint hosszú távon ETF-ekben gondolkodok, 10 éven túl, ott meg, ahogy André Kostolányi mondta, hogy van a kutyus, ami az árfolyamod, a szaladgál előtted jobbra-balra, de te vagy a trend, aki haza akar érni. És ugrálhat ki jobbra-balra a kutyus, de arra fog menni, amerre egy jó gazda viszi. És én tudom azt, hogy nekem is egyébként a fő célom az a anyagi függetlenség, sajnos életem során volt egy pár olyan helyzet, amihez visszavitt 10 évet az életembe pénzügyileg, de nagyon-nagyon jó úton és nagyon közel állok ehhez. Az viszont még legalább 10 éven túli cél, tehát én 50-55 környékére lőttem az be, hogy ez meglegyen, oda meg felesleges olvasni ilyen dolgokat. Tehát hiszek abba, hogy megint idézek, ha már valami mondunk jó dolgokat, hogy honnan informálódsz, például André Kostolányinak, vagy egy Warren Buffettnek a gondolkodását, ha megérted, hogy tudod megérteni, olvasol könyvét, vagy megnézed a filmjét, például Warren Buffettnek, Becoming Warren Buffett. Be fogjuk linkelni, zseniális film. Be fogjuk linkelni, de hogy ő is mit csinál, ő például nagyon sokat olvas, de leginkább vár. Még számítógép sincs a film szerint, hanem az irodájában újságok vannak, rendszeresen viszik be neki az újságokat, és nem e-mailezik, nem brózol. Én ebben hiszek, hogy igyekszem nem kitenni magam annak, hogy interakció legyen, tehát nehogy arra figyeljek, hogy most azt mondták a OTP-re, hogy, hanem az, hogy én eldöntöttem, hogy valamiben hiszek, nem hiszek, és azt folytatom azt a stratégiát, és nyilván, hogyha kell, 1-2-3-5 éven, attól függ, melyik eszköz, kicsit változtatok rajta, de nem kérek naponta híreket, nem megyek fel azért, hogy olvassak híreket, hanem a stratégiám után megyek, ami működött Warren Buffettnek is, működött André Kostolányinak is, egyszerűen annyi, hogy 7-10 éven túl gondolkodj dinamikus eszközökbe. Ez igaz volt kriptóra, igaz volt ingatlanra, igaz volt részvényre, igaz volt kötvényre. Ha hosszú távon tudsz gondolkodni, nem tudsz veszteséget elérni. Ki kell várni, pont.
Pont tegnap néztem az egyik kedvenc youtuberemnek a videóját, egy amerikai nagyon sikeres vállalkozó, cégépítő ember, és ő mondta azt, hogy az igazán gazdag embereket például arról lehet megismerni, hogy amikor befektetésekről van szó, mindig hosszú távon gondolkodnak. Ez nem a Tony Robbins? Nem, ez konkrétan egy másik úri ember, úgy hívják, hogy Alex Hormozi. Az ő videóját is be fogjuk linkelni. Hú, lesz mit nézni. A napszava, be fogjuk linkelni. Be fogjuk linkelni. Aztán belinkeljük az internetet is. Az a biztos. Nem, csak azért kérdeztem vissza, mert Tony Robbinsnak pont van egy ilyen könyve, és azt hiszem, hogy ő is sokat hatott rád, meg talán voltál is kint Amerikában. Így van. Ilyen, hogy Money Master the Game. Golyóálló pénzügyek, talán valami ilyesmi a könyve. Ez fenn is van, vagy ott van mögötte? Ez most csak úgy... Szerintem véletlenül itt van, unshakeable, arra gondolhatsz, de egyébként nagyjából így fordítanám le, hogy ez a megingathatatlan. Igen, akkor én kicsit hajdúbiharisítattam, hogy golyóálló pénzügyek, de igen, tehát, hogy sok tényleg ilyen emberektől érdemes szerintem tanulni, és nem igen. Ilyen divatos, rövidtávú hype-okra felülni, hogy ez miért lesz jó. Nézzük meg tényleg Tony Robbins-t is, beton biztos tartalékrendszere van. De ha tényleg visszakerülök a kérdésedre, akkor egy emberrel szeretek nagyon-nagyon képbe lenni. Warren Buffett mit csinál? Pont. 50 éves, 70 éves track rekordja van befektetésekben. Érdemes néha megnézni. Egyébként már pont az Alex is mondja, az Alex Hormozi mesélte, hogy így mondta, hogy Uncle Warren, tehát Warren nagybácsi már tavaly nagyon sok dolgot eladott, és ül egy nagy rakás pénzen, és várja a megfelelő pillanatot, amikor a szép eséseket el lehet kezdeni vásárolni, de lehet, hogy már el is kezdtem, mert ugye ez is sokan azt gondolják, hogy majd én kivárom, amíg a piac teljesen leesik, és pontosan akkor szállok be, ez a lehetetlen kategória, tehát inkább az, ami jobban működik, hogy látjuk, hogy esik a piac, és folyamatosan vásárolunk. Hetente, nem kell lenni a piacban. Tehát, hogyha felméréseket mondtam, akkor viszont az mindig beigazolódott, hogy az, aki ezt akarja, hogy majd eltalálod az alját, és buy the dip, ahogy szokták mondani, ez lehetetlen, de amikor az a lényeg, hogy mindig bent legyél, azok mindig sokkal jobb eredményt értek el, mint aki próbált kibeugrani, és hatott rá a sztori. Egyébként Warren Buffettre pedig igen annyi, hogy arra viszont mindig figyelt, hogy legyen 30-40% cash, azért legyen a portfólióban, hogy tudjon reagálni a piacra, bizony, hogyha kell. És lehet, hogy ez a reakció az, ami pont volt egy időszak, amikor pontosat nem is tudok, de ez jó pár évet nem csinált semmit, mert azt mondta, hogy neki az a világ most úgy nem tetszik, mert nem etikus, mert nem érthető, és azt mondja, hogy ő abban nem nagyon szeretem ezt a mondását, hogy nem vesz olyat, amit nem ért. Ezért nincs például a bitcoinja, de nem azért, mert hülye, azt mondja, hogy egyszerűen ez neki így nem áll össze, van más eszköz, amivel tud jól keresni. Aki csak hallgat minket, ő nem látja, aki YouTube-on néz minket, ő láthatja, hogy van mögötted egy nagyon gyönyörű Grantis pénzügyi akadémia felirat, csoportos pénzügyi oktatás Sipos Csabával. Yeah. Bevallom, hogy ott voltam ennek az ötletnek a születésénél, mert hogy segítettem neked, hogy minél karizmatikusabban tudd ezt összeállítani, előadni, és nagyon sok cégnek megtartottad, mert mesélsz erről egy picit, mert én ezt emlékszem, mondtam is neked, hogyha most újra kezdeném a karrieremet, akkor lehet, hogy pénzügyi tanácsadó lennék, és mindenképp nálatok, mert annyira tetszik nekem ez a küldetés, amivel te beleálltál, Csabi. Szóval miről szól ez a pénzügyi akadémia? Hát egyrészt ugye azért is szeretnél nálunk dolgozni, mert olyan jó képzéseket végzünk el, mint a karizmatikus előadó tréning. Ijjal. De igen, a küldetésem ezzel kapcsolatban annyi, hogy ahogy mondtad is, hogy 13 ezer tárgyaláson túl lenni, egyrészt nagyon felemelő dolog, mert rengeteget tanulsz belőle, másrészt pedig lehangoló is abból a szempontból, hogy felfogod, hogy még 13 ezer tárgyalással nem változik meg a világ. És akkor mit kéne csinálnod, miért vagy te a világban, hogy mit csinálj azért, hogy ne vegyenek fél literes kólákat az emberek, viccet félretéve, hogy valóban megtanítsd őket, hogyha van rá igényük, fontos, hogy nem akarjuk megreformálni, ha van igényük, akkor megtanítsd változtatni őket. Akkor gondoltam ezt végig, hogy oké, akkor ezt valahogy csoportosítani kellene. És ugye két nagy csoport van, akinek nagyon-nagyon aktuális, hogy erről beszéljünk. Egyrészt a értelmes fizetésű
középkorú 30-40-es éveiben járó lakosság, ahol a fizetés jó felhasználása az iszonyat nagy fontossággal bír. Szoktam mondani, hogy 3 családi ház áráról döntünk munkaéveink során. Azért az nem vicc. És nekik adni olyan tudást, amivel utána megértik a dolgozók is, hogy a cégnek fontos, hogy ők jól éljenek, és nem attól fognak jól élni, hogy jó sokat tudnak költeni, hanem hogy elég az megélhetésemre, a céljaimra és a jövőmre. Ez ugye az, hogy a csoportos pénzügyi oktatás a nagy cégeknél, és itt hál' Istennek olyan cégeket volt lehetőségem képezni, mint mondjuk talán a legnagyobb ügyfelem a BP, vagy Vodafone, SAP, Siemens, Swicon, JSTEC, stb. Valamiért egyébként leginkább ilyen informatikai és SSC irányból. És a másik oldal pedig az, hogy a gyerekek képzése, hogy majd amikor pénzügyeik lesznek, bár már most is vannak, csak nem mindenki foglalkozik ezzel, például a zseppénzen mit érdemes csinálni, egyáltalán legyenek, de hogy a gyerekek majd eljutnak oda, hogy fognak a saját pénzügyeikről dönteni, akkor ne egyből a legrosszabb lépéseket kövessék el, hogy akkor egyből kocsit veszek, hitelkártyával indulok meg az életben, diákhitellel és bulival, hanem mondjuk így beállítja valaki egy első fizetését, az csak végig kell gondolni, hogy úristen, az mire képes. Hát mondjuk legelétől kezdve így élted volna az életet. 50-30-20-szal, meg 150 ezer cash-sel költekezni, nem itt járnánk, és már régen kész lenne a FIRE mozgalomba a pecsétünk, hogy itt van Imi meg Csaba is kész vannak, mert azért egyikünk se áll rosszul ebből a stratégiából, hogy igen, mi komolyan vesszük ezt. De hogy erről szól ez a képzés, hogy nagy tömegben adni lehetőséget, szívni információt minőségi helyről, és ugye ez nagyon fontos, mint ahogy a mostani podcast sem arról szól, hogy mi szeretnénk valamit elérni másnál, hanem hogyha el akar valaki érni valamit, akkor vegyen el ebből. Oda megyünk a cégekre, és azt mondjuk, hogy figyelj, mielőtt adnál bónuszt, fizetésemelést, vagy csak úgy egyébként is tartsunk azért egy képzést, hogy jól érezze magát, még jobban érezze magát a dolgozó. A well-being szó, amivel mostanában nagyon sok cég divatosan foglalkozik, az a testi, lelki, szociális, pénzügyi egészség is. Megkerülhetetlen az, hogy a financial well-being-gel foglalkozzon valaki. Egyébként ez nekem egy nagyon szimpatikus gondolat, és nekem nagyon szimpatikusak azok a cégek, legyenek akár multik, SSC-k, vagy akár magyar KKV-k, akik azt mondják, hogy igen, én abban is szeretnék segíteni a munkatársaimnak, hogy jól be tudják osztani a fizetésüket, és azt jól be tudják fektetni, tudjanak megtakarítani, legyen saját ingatlanjuk, valósítsák meg a pénzügyi víziójukat. Szerintem ez egy nagyon szép dolog így a cég. Szép dolog is, csak egy picit visszakanyarítom, tehát aki megérti a well-being működését, az erre egy idő után befektetésként tekint megint. Mert maradjunk mind a 3 pillérnél. Tehát vajon jobb-e egy olyan kollégával dolgozni, aki nem annyira stresszes, vagy tud kihez fordulni, ha például magánéleti válságban van? Jobb-e dolgozni azzal a dolgozóval, aki, mint például most mi, tud állva dolgozni, kényelmes helyen ül, jó a fény, jobb-e egy olyan dolgozóval dolgozni, aki el tud menni gyorsan meggyógyulni minőségi körülmények között, és jobb-e egy olyan dolgozóval dolgozni, aki nem stresszel a pénzügyein, hanem tudja, hogy betonbiztos stratégián van. És hogy erre mondjak egy tudományos hátteret, az egy well-being felmérésből, amit kiolvastam legutoljára, az volt, hogy aki a pénzügyeiben nem komfortos, az 2,7 órával alszik kevesebbet egy hét alatt. Wow. Erre mondanák azt, hogy egy hét alatt az nem sok. Hát ez például egy kismamának mondasz, vagy egy újszülöttel, hogy 2,7 órát hova tudna tenni az életébe egy hét alatt. De ez még hagyján is ez a 2,7 óra, azt mondják, hogy az, aki a pénzügyeiben stresszes és nincs rendszer, azzal 70%-kal rosszabb együtt dolgozni. Tehát, kedves hallgatók, ha van olyan kollégád, akivel most egy kicsit olyan, nem olyan komfortos együtt dolgozni, kérdezd meg, hogy minden rendben ott van a pénzügyekkel? Hallgass meg ezt a podcastot. Például. Szóval igen, ez egy szép vízió egy cég részéről, hogy kitűzi az ászlajára, hogy családbarát cég, well-being területet felölelő cég, de én meg azt mondom, hogy ez egy döntés,
És nem pénzkérdése, hanem döntéskérdése, és ez egy befektetés, ami brutálisan megtérül. Egyébként tartottam el jó pár ilyen képzést a különböző cégeknél. Milyen reakciók érkeznek a munkatársakról? Mesélsz néhány élményt? Kíváncsi vagyok, hogy megsértődnek, vagy nem mondja már meg nekem senki, hogy én mit csináljak, vagy hálásan fogadják, további tanácsokat kérnek. Mik az általános reakciók? Igyekeztem úgy felépíteni a képzést és a fogadó órákat, hogy ne megmondók legyünk. Uh-huh. Mint ahogy te mondtad, a gyereknevelésben én sem szeretem azt, amikor valaki megmondja, hogy ezt így kéne. De imádom azt például, hogy tegnap itt volt egy ügyfelem, aki mesélt a gyerekéről, és nagyon jó energiák jöttek, és kérdeztem, hogy mondj már egy dolgot, hogyha ki kéne menni, mit csinálsz másképp. Azt mondja, én nem mondom a gyerekemnek soha azt, hogy nem. Na azt mondom, hogy tudom azt rokonértelműen, vagy körülírni, hogy nem. Tehát például nem azt mondom, hogy ne nyúlj hozzá, hanem gyere onnan. Vagy nem azt mondom, hogy ne kiabálj, hanem az, hogy beszélj halkabban. Tehát igyekeztem így felépíteni a képzést, meg hát nyilván végeztem hozzá egy jó pár tréninget, hogy ne kijelentő, mert ne az, hogy ez így kell, hanem rávezessük arra az útra, amit ő komfortosan szeretne csinálni. Uh-huh. De elhiszem azt, hogy nem minden embernek komfortos 150 ezer forint cash-sel szaladgálni. Vagy nem mindenki szereti írni a cash flow-ját, de nagyon sok olyan tippet bedobunk, ami valami el fogja találni. És ugye ezek a képzések általában önkéntes részvételűek, tehát ez megoldja magát így a rendszer, hogy nem fog eljönni a második, harmadik, tehát általában ez 5 alkalom, plusz 2 nap tanácsadói nap, és nyilván a második alkalom az nagyon nagy visszacsatolás lenne, hogyha nem jól csinálunk valamit. Minden egyes alkalommal a második, harmadik, negyedik előadáson vannak a legtöbben, és ez így normális is. A másik visszacsatolás az, hogy minden egyes képzés után kérek visszajelzést, hogy a képzés hossza, humor, előadásmód, tartalom, minden vizualizáció, mindenről legyen visszajelzés, és úgy nagy átlagban 4,64 az 5-ből a visszajelzés. Wow. És igen, közben mindig van egy-két, mondjuk azt, hogy troll, de nem mindig troll, tehát tényleg van egy pár ember, akit felháborítok, de ezt nem bánom, mert sok esetben szeretem is kinyitni a bicskát az emberekben, hogy elgondolkodjon, vagy zsebében, bocsánat, de azért a 4,63 a bocsánat, azzal még elégedett vagyok, úgyhogy nagyon jók a visszajelzések, de mindig fontosabbnak tartom, hogy a gyerekek visszajelzése milyen. És majdnem gyorsan azt mondtam, hogy itt van előttem, de most pont eltettem az irodába azt a visszajelző lapot, van egy nagyon jó visszajelzés egy általános iskolából, színes smiley-kkal, amikor a gyerekeknél általános iskolába tartottunk képzést, hogy egy ilyen zöld smiley, amikor nagyon tetszett, narancsárga, meg piros. És piros, igen. És mindegyik zöld smiley, és mindig szövegesen odaírják, hogy nagyon cukik voltatok, hogy itt vagytok, gyertek minden évben, otthon is elfogom mondani, tehát a legjobb visszajelzés mindig a gyerekektől jön. Legőszintébb abszolút, semmi köntörfalazás. Úgyhogy jó a visszajelzés abszolút, és a cégektől is, mert utána visszamérések, amikor megcsináljuk mondjuk 1-2-3 év múlva, azért azt látjuk, hogy tartós változások történnek. Nyilván ha 100%, amit leadunk, lehet, hogy csak valakinek, ahogy mondtam is, 20% maradt meg, de nagyon csoda történetek vannak, hogy egyet hadd hozzak innen. Én imádtam azt, amikor egy cégnél tartottam képzést, amikor a tanácsadói napot tartottuk, 4 szem közti anonim 25 perces találkozó, akkor bejött egy hölgy, és mondtam is neki, hogy nem láttam az előadásokon. És ugye ez egy tabu téma. Tehát azért ne felejtsük el, hogy lehet, hogy valaki szégyel erről beszélni. És de a hölgy eljött, és még annyira tabu téma volt, hogy ő nem is saját miatt, maga miatt jött, hanem a fia miatt. És azt mondta, hogy nem maga miatt kérdeznék, a fiam akar lakást venni. De mondom, miért nincs itt a fia? Szóval nem tudtam rávenni, hogy eljöjjön, de ő ott dolgozik annál a cégnél, és közben addig ő dolgozott. És levezette a srác az édesanyjának, hogy mivel nem hitelpárti, ezért 13 év múlva fog venni lakást. Mondtam a hölgynek, hogy egy nagyon-nagyon fontos dolgot kihagytunk a képletből, az pedig az ingatlanok árváltozása. Bizony. És amikor megértette, hogy úristen, hát ez hogy lehetett így számolni a kisrácnak, és szerencsére az még tavaly volt, bőven 4% körüli THM-ek voltak, és én imádtam, hogy 2 nap múlva visszajelzett a hölgy, hogy lefoglalóztuk az ingatlant,
megvan a hitel, és fél év alatt fel tudunk újítani egy ingatlant, és addig nem a bérletet fizet a fiam, hanem beköltözik a saját ingatlanjába. Tehát ezek a visszacsatolások nekem mindig a legnagyobb boldogság, amikor valami megmozdul, mert ha nem tartottuk volna ezt a képzést, ő lehet, hogy abban a hitben van, hogy 13 év múlva hitelmentes ingatlanja van. Nem lett volna. Én is hallgatok egy visszacsatolást. Ezért is nagyon becsülöm a munkádat, Csabi, amit a Grantisnál végzel, mert azt érzem, és több más kollégádat is ismerem, ugye volt szerencsém nálatok képzéseket tartani, hogy ti nem csak pénzügyi termékeket akartok értékesíteni, hanem ténylegesen edukáljátok az embereket, figyelembe veszitek, hogy nekik mi a legjobb, és az ügyfél szempontjából a legjobb megoldást választjátok ki, és még szerintem azt is megteszitek ezáltal, hogy a pénzügyi tanácsadás, mint szakmának azért az nem... Voltak időszakok, amikor nem a legfényesebben hangzó szó volt szerintem. Igen. Szóval szerintem nagyon sokat tesztek azért, hogy ez alakuljon. Áldogosnak se volt mindig jónak lenni. És hogy még egy példa erre, ismét be fogunk linkelni valamit, ez pedig nem más, mint a 12. Karizma podcast adás, amelyben a Grantis vezérigazgatójával, Sebestyén Andris barátommal volt. Az olyan régen volt, 30 előadással ezelőtt. Bizony, telik az idő. Te szóval vagy gyors. Azt is érdemes meghallgatni, hogy ennek a cégnek az egyik alapítója és vezetője, hogy ő hogyan gondolkodik. És ez már kicsit ilyen cégépítés, aki céget épít, vállalkozást épít, hogy lehet, hogy olyan... Nem gondolkodnánk így, ha ő nem így alapította volna a céget. Szó szerint. Kiolvastad a igen, a legjobb barátomról is beszélünk, úgyhogy legalábbis bízom benne, hogy ő is így gondolja, de hogy igen, azért olyan magas értékek mellett gondolkodtunk, hogy továbbra is leegyszerűsítve, már nem merek ide rajzolni, nem biztos, hogy jól látszik, hogy az aranykör, tehát hogy nem mindegy, hogy a mit értékesíted, hanem vagy az, hogy a miértet értékesíted. És mi arra próbálunk mindezzel, mind a négy szem közti találkozókkal, hogy legyen meg a miérted, tegyünk hozzá egy hogyan, hogy rendszeresen teszel a céljaidért, és a mit, az a sokadrangú, és inkább boldog vagyok, hogyha valaki meghatározta, hogy miért és hogyan fog tenni, de nem velünk, mint hogyha csak az lenne, hogy célok nélkül a mit megoldanánk. Remélem nem voltam túl elvont. Abszolút. És vagyunk olyan anyagi szinten, hogy azt tudjuk mondani, hogy nem ez a legfontosabb, hanem az a fontos, egyébként egyik coachom határozt szedte ki belőlem a legjobban, hogy talán az én életcélom az, hogy az én javaslatomra megmozduljanak az emberek, tehát hogy mozgásba tudjak lendíteni embereket, és ez a legjobb visszacsatolás, amikor na igen, megtettem valamit magamért. Ez egy gyönyörű végszó a kérdések végéhez, viszont még nincs vége a beszélgetésünknek, mert hogy neked is készültem néhány villámkérdéssel. Az elsőt már le is lőtted, úgyhogy nem kérdezem meg, hogy mi az, ami motivált téged. Micsoda? Mi az, ami motivált téged, ezt nem kérdezem meg, ezt szinte már el is mondtad. Úgyhogy jön a következő rögtön, ez pedig úgy hangzik, hogy mi az a kommunikációs trükk, amit gyakran alkalmazol, de nem szívesen osztod meg, de most mégis kivételt teszel a Karizma Podcast hallgatóival. Ó, de gonosz, hogy pont ezt nem szeretem, ezt a clickbaitet, ez a 10 trükk, amit... Nincs semmi trükk, tehát, hogy egyszerű, amit te is tanítasz, és miért tanítod, és miért beszélünk erről, szemkontaktus, értő, figyelem, fegyelem, érzelmi intelligencia, és talán az, hogy igyekszem addig nyomozni 5-10 perc alatt egy találkozón, hogy megtaláljam azt a pontot, ami tényleg érdekel a másikból. Uh-huh. Nem műkérdésekkel, meg de szép, nem tudom, bármi, hanem tényleg valami nagyon-nagyon érdekel. Mint az előző példa, hogy ő hogy érte el, hogy a gyerekével mondjuk ilyen jó a kapcsolat, vagy a pénteki találkozom, ahol 6 gyereke van az úriembernek, 6 fia. Jó. Akkor persze, hogy érdekel, nekem 2 fiam van, hogy tudtok még együtt lenni a feleségeddel, a gyerekeiddel, a család, tehát hogy ez tényleg, hogy érdekel. Úgyhogy mi az a trükk? A szemkontaktus és a minőségi figyelem szerintem az a legfontosabb. Abszolút egyetértek. Ha újrakezdenéd a karriered, akkor mi az, amit másképp csinálnál? Hű, de gonosz vagy. Ez nem pénz, tehát nem a pénzügyeimben, hanem a karrieremben. Lehet pénzügyeikben is, mert nyilván valami eszedbe jutott. Nem adnám el a lakásomat 2007-ben, hogy befektessem például.
valaki visszalapozza a történelembe, hogy 2007 novemberében mi történt, hát egyrészt Sipos Csaba eladta a lakását, de hogy a fejlődő piacok akkor indultak meg a pokolba, 2008. március 9-éig, és én pont akkor fejlődő piacokban befektettem az ingatlan értékének a nagy részét. Uh-huh. Ezt biztosan nem tenném meg, mert a múltra hagyatkoztam, hogy az ingatlan ára nem megy fel. Abban nőttem fel, hogy már vége az ingatlan boomnak, pedig. És az albérlőkkel csak a baj van. Úgyhogy ez lenne az egyik, hanem megtartanám egy hosszú távú eszköznek, és hiába költözök el, azt meghagynám egy albérleti bevételnek. És a karrieredben? Tessék? És a karrieredben mit csinálnál másképp? A karrieremben pedig, hát, fú, ez annyira villámkérdés, hogy sokat gondolkodnék, sem tudnám megmondani azt, hogy merném-e másképp csinálni. Tehát, hogy minden héten más miatt, nem a villámkérdésed miatt, de gondolkodok, hogy hova mennék vissza az életembe. De például ugye nem szerettem bankosnak lenni, mert egy banknak a logóját képviseltem, 2,5 hónapig bírtam. Mondanám azt, hogy nem lennék bankos, de akkor nem tudnám, milyen az, amikor nem érdeket képviselsz, hanem de érdeket, a pénzintézet érdeket. Igen. Tehát, hogy azon se változtatnék. Vagy az, ahol elkezdtem a karrieremet, az biztos, hogy ott hamarabb tehát, hogy hamarabb mondanék nemet. Ez viszont biztos, hogy változtatnék. Tehát olyan embernek, aki nem az érdekemet szolgálja, hanem én szolgálom az övét, hanem megtanulnék intelligensen hamar nemet mondani, és felkészülnék egy olyan beszélgetésre, egy Dale Carnegie, egy Franklin Covey, egy karizmatikus előadó módszerrel, hogy hogyan mondjam azt, hogy itt a vége és ne tovább, és én szeretnék az én karrieremmel magamnak foglalkozni, és valószínűleg hamarabb követtem volna Sebestyén Andrásnak az útját. Úgyhogy ennyi talán, amit változtatnék. Olyan sokat szerencsére nem kellett megbánnom. Szuper. És az utolsó kérdésem, sőt utolsó előtti, mi az, ami igazán feltölt téged? Ez a legnagyobb szélsőség, nyilván a gyerekeim meg a feleségem, de akinek vannak gyerekei, tudja, hogy a legjobban feltölti, meg a legjobban le is húzza energiával, mert te hazamész úgy, hogy kidolgoztad magad, ő meg addigra ötödjére evett, aludt 2 órát, és alig várja, hogy kiszívjon beled minden maradt energiát, de nyilván egyébként meg ezt tölt fel a legjobban, hogyha vele játszani, együtt lenni, beszélgetni, feleségeddel, boldogságban, a család. Tehát összességében azt kell, hogy mondjam, engem a család tölt fel a legjobban. És a legutolsó kérdésem, Csabi, hogyha valaki szeretne veled kapcsolatba lépni, akár egy tanácsadás keretein belül, akár többet szeretne megtudni a Grantis pénzügyi akadémiáról, akkor hogyan teheti ezt meg? A napszavával be fogjuk linkelni. Belinkeljük. Egyébként a Grantis oldalán a pénzügyi akadémia címmel, de ugye véletlenül se akarom azt, hogy ez abszolút reklám legyen, mert nekünk megvannak azért havonta nagyon-nagyon-nagyon sok ügyfelünk, de céges szinten igenis örülök, hogyha ez eljut olyan céges képzési vezetőhöz, HR vezetőhöz, aki erről még ha nem hallott, akkor azt mondja, hogy na ez okos dolog, nálunk még ilyen nincs, vagy volt már ilyen előadás, de nem tőle, akkor igen, a Grantis pénzügyi akadémia Google, meg hát szerintem az elérhetőségemet megadhatod nyugodtan az előadásban. 17 éve ugyanaz a telefonszámú, úgyhogy jó, tudnak kérni. Szuper. Csabi, van-e még benned valami olyan gondolat, ami mindenképp kikívánkozik, nehogy feszültség maradjon benned? Ezt szoktam mondani, hogyha egy előadásból 3 dolog megmarad, az, hogy vezesd a kiadásaidat, csináld meg azt, hogy 50-30-20, és a 150 ezer készpénzt rendbe teszed, meg 3 dobozba gyűjts, rövid, közép és hosszú távon, akkor én már boldog vagyok, úgyhogy én csak ezt tudom kívánni mindenkinek, hogy legalább ezt a 3 pontot tartsa be, onnantól hibázni már nagyon nem tud. Zseniális. Köszönjük szépen. Nagyon örülök, hogy itt voltál, és megosztottad a tapasztalataidat, a tanácsaidat, a gondolataidat. Én is tanultam újat, pedig én is foglalkozom egy jó ideje a pénzügyekkel. De és nagyon sikeresen is, azért ne szerénkedj. Próbálkozunk mindannyian a magunk módján.
De még mindig ez egy olyan terület, amit igen is érdemes fejleszteni, tudatosítani, és még inkább hangolnia. Megvan, Imi. Hát mit mondanék a legvégén? Na. Feleslegesen ne járjatok kocsival. Bocsánat, hogy ezt mert mondom. Hogy? Talán a világ egyik legjelentősebb problémája, amit én problémának gondolok, a felesleges autózás. Biciklizzetek, menjetek többen együtt, béreljetek inkább autót, ne tulajdonoljatok, tehát hogy legyetek innovatívak ebben, hogy felesleges autó, tulajdonlás, felesleges közlekedés autóval, ezt hagyjuk meg a, nem is tudom kinek, nézzük meg a hollandokat, meg a dánokat, meg zárójelben Hajdúböször, mint ahol rettenetesen sokan bicikliznek. Rendben. Meg is fogjuk nézni Hajdúböszörményt is, ahol vendégül tudsz látni minket. Csabi, köszönöm szépen, hogy itt voltál. Nagyon jó volt ez a beszélgetés, mondjuk tudtam, hogy az lesz, úgyhogy igazából ez így volt kitalálva. És ahogy mondtam az adás elején, a kedves hallgatóktól most elköszönök néhány hétre, mert hogy indul a nyári szünet, indul a vakáció, de augusztus 30-án indul a Karizma Podcast második évadja, sok-sok újítással, és persze nyáron is dolgozunk, készül majd egy új weboldal, új intro, de majd ezeket mind-mind-mind meghalljátok augusztus 30-án, és addig is, ha valaki még nem hallgatta meg az elmúlt 41 adást, és szerintem biztos van még olyan, akkor bátran szemezgessetek, ugye egyrészt vannak szólóadások, amelyben a karizmatikus kommunikációról osztok meg tippeket, trükköket, érdekes anekdotákat, és vannak vendéges adások, amelyben nagyon különböző hátterű, inspiráló vendégekkel hallgathattok beszélgetést. Volt már itt múlt is felsővezető, vagy egy sámán, vagy épp egy nagyon sikeres online marketing ügynökségnek a vezetője, szóval tényleg nagyon-nagyon különböző témákban inspirálódhattok, tanulhattok. És még egy dolog, Csabi is említette a Voice-t, ő is szerintem rendszeres Voice hallgató, ami egyébként a magyar hangos könyvtár, és ha szeretnétek ezt most kipróbálni 90%-os kedvezménye az első 30 napban, akkor menjetek föl a karizma.hu/voice oldalra, karizma.hu/voice, ott kaptok egy kis kupont, és onnantól kezdve mehet a közel 1000 zseniális könyvnek a hallgatása éjjel-nappal, vagy csak nappal, ezt majd ti eldöntitek. Köszönöm szépen, hogy velünk voltatok itt az első évadban, és néhány hét szünet után találkozunk az új évaddal, új epizódokkal, addig is hallgassátok a korábbi adásokat. És persze iratkozzatok föl YouTube-on, Spotify-on, Apple Podcast-en, minden platformon, ahol csak lehetséges, hogy minél több emberhez eljusson ezek a beszélgetések. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok, Csabi, neked is. Sziasztok, kellemes nyarat, jó pihenést mindenkinek. Jó egészséget, kevés kockázatot, sziasztok.